Egy késő éjszakán kijárott kint a temetőn, az óra már éjfélt ütött, a föld már néma lőn. Egy árva gyermek andalok szívét tölti el, hisz ki őt forrón szerette, már többi az föl nem kell. Anyja sírjára ül, zokog az árva kisfiú. Anyám, ó, kedves jó anyám, szívem de szomorú. Mellé temetve én is itt miért nem nyughatom? Szegény és elhagyod vagyok, hideg a tél nagyon. Nincs senki, aki mondaná, szeretlek gyermekem. Puszta ház, hideg szobám, nem fűtenek nekem. Az árva bussan zengi, így kínok panaszait, felelve rá a téli szél, üvöltve fölsivít. Föl kelne, jaj, de nincs erő, lankadva visszadől. A kedves fölsuhajt, mi álomba merül. Szívem még egyszer földobban, mosolyognak ajkai, csöndes nyugodva alszik már, még haltak kínjai.